is CNN Breaking News. I'm Natalie Allen at CNN Center. Muhammad Ali, the boxer called the greatest, is dead at the age of 74. He has just died. He's been in the hospital in Phoenix, Arizona. The cause of death still unclear, but Ali has been struggling with Parkinson's for more than 30 years. He had been hospitalized in Phoenix since Thursday. Szóval erősen meghívtanak a szakba a honokon? Igen, nagyon rövid is meg. Amúgy kicsit különböző, de most sem lakott. De gondolj már, hogy semmit nem jelzett. Úristen! De jó, parasztok lettünk. Ezért szavazzatok a 11-ára! Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise where I'm shining now. You can't see me, my time is now. In case you forgot or fell off, I'm still hot, knock your shell off. My money stacked fat, plus I can't turn the swell off. The franchise doing big business, I live this, it's automatic, I win this. Mi az? 100 szeme van, mégsem lát. 50 vak. Tehát erre kellett vonnia. Jaj, persze, a 11. Hát mindenképpen szavazzatok rájuk. Okay, so of course I will vote for 11A. Ha jót akarsz magadnak, szavazz a 11-ára. Szavazzatok a 11-ára. Szavazzatok a 11-ára. Az életemet keserítették meg, de azért szavazzatok a 11-ára. Szavazzatok a 11-mire. A 11-ára. Szavazzatok a tisztességes földművelő emberekre, tehát a 11-ára. Szavazzatok a 11-ára. Gyerekeim, úgy is tudják, mit szeretnék mondani. Szavazzanak a 11-ára, oké? Na kis barátaim, szavazzatok a 11-ára helyes, kedves, szorgalmas szántóvető népekre. Szavazzál a parasztokra, mert a hátadba állítom a vasvillát. Mit vett a kövér paraszt? Nagy árnyékot. Itt megint
Einstein, Johnny Man.